A táplálkozás lett az új vallás, ahol minden hívőnek megvan a maga szentírása, még ha az adott esetben épp egy TikTok videó is. Soha nem beszéltünk annyit az egészséges életmódról és táplálkozásról, mint manapság, mégis egyre nehezebb eligazodni a rengeteg információ között, talán ennek is következménye a rengeteg túlsúlyos ember. A közösségi médiában, blogokon és videókban naponta tűnnek fel újabb és újabb diéták, irányzatok, amelyek gyakran nem csak ellentmondanak egymásnak, de tudományosan sem feltétlenül megalapozottak. 3 olyan étel, amit ha elkerülsz, akkor sikeres lesz a diétát. Ugyanakkor maguk a szakemberek is egymásnak is ellentmondó tanácsokkal látják el pácienseiket. Igyunk sok vizet, de ne túl sokat. Együnk rostot, de ne túl későn. A kávé árt, kivéve, ha épp jót tesz. Mindezek mellett azért azt is el kell fogadni, hogy amint az évek, évtizedek során haladnak előre a kutatások, úgy alakulnak át a korábbi sziklaszilárd alapigazságok is, és amit tegnap még kötelezőnek hittünk, ma már fenntartással kell kezelnünk. Ebben a zavaros helyzetben különösen fontos a hiteles szakmai eligazítás. Ezért hívtuk meg Szabó Adrián dietetikust, aki reményeink szerint segít különbséget tenni tévhit és tudás, divat és tudományos bizonyíték között. Annyi kérdés van, és annyi félelem és aggodalom. Nagyon sokszor a probléma nem abban van, hogy valamit eszünk, hanem hogy mennyi mindent nem eszünk. Mindenki eszik, azért azt hiszi, hogy ért az étkezéshez. Önnek mi a rövid megfejtése az utóbbi 5-7 évben? Miért jött ennyire divatba az életmóddal való intenzív foglalkozás? Valakinek megfejtése az, hogy a Covid miatt jobban figyelünk az egészségünkre. Hát meg mindenki eszik, ezért mindenki érzi a hatását, azért azt hiszi, hogy ért az étkezéshez. Nagyon sok együttállás, én sem tudom teljesen megfejteni, és azt hittem, hogy hamarabb lecseng, de nem. Manapság meg a táplálkozási tanácsadók, meg a dietetikus aspiránsok folynak minden csapból. Lesz mit megbeszélnünk, de előtt engedje meg, hogy bemutassam önt nézőinknek, hallgatóinknak rövid életrajzával. Szabó Adrián Kecskeméten született 1990-ben, anyja ápoló, majd könyvelő volt, apja nyugdíjas. Van egy 9 évvel fiatalabb húga, aki edző és mozgásterapeuta. Szabó Adrián a kecskeméti piarista általános iskolába járta ki az első 6 osztályt, majd a Patrona Hungarié gimnáziumban érettségizett. Felsőfokú végzettséget a Semmelweis Egyetem dietetikus szakán, illetve a Testnevelési Egyetem humán kineziológus szakán szerzett. Első munka egy egészségügyi piackutató cégnél volt, majd igen rövid ideig, mindössze 1 hónapig a Szent János Kórház pszichiátriáján dolgozott, a mai napig pedig a Semmelweis Egyetem dietetikusa. Magánrendelésekben is szerzett tapasztalatokat, de jelenleg a magánrendelése szünetel. Dietetikusként manapság együttműködik a Jó Kenyér-pékség hálózattal, valamint az egészségtudatos élelmiszereket gyártó Grappoillával és a Lidl Magyarországgal. Francia, angol és latin nyelveken beszél, Magyar Superfood címmel 5 éve egy igen elegáns, képes, ismeretterjesztő és receptes könyvet jelentetett meg, amiben a hazai szuperélelmiszerek egészségre gyakorolt hatásait és felhasználásuk módjait mutatja be. Vőlegénye szakács, aki most egy mexikói konyhát vezet, Szabó Adrián hobbija természetesen a főzés. Hát mi is lehetne más, ugye? Mindjárt belekezdünk a részletes beszélgetésbe, előtte támogatunk, bejelentkezik, és aztán jövünk vissza, illetve elkezdjük Szabó Adriánnal. Kívánságok maguktól nem válnak valóra. Raiffeisenbank. Váltsd velünk valóra! A mai podcastben leegyszerűsítve témánkat evésről, ivásról beszélgetek Szabó Adrián dietetikussal. Ezt a most következő beszélgetést 2 részre tagolnám. Az első részben inkább általánosabb témákat fogunk érinteni, néhány személyes jellemzővel az étkezésre, illetve az életmódra vonatkozóan. Majd a középső reklámblokkot követően a második egységben nagyon is konkrét témákat és kérdéseket fogok fölvetni, hogy magától a kérlelhetetlen szakembertől kapjanak igen konkrét válaszokat nézőink, hallgatóink. Induljunk ki talán abból, hogy
kulturálisan mennyire meghatározott a helyes táplálkozás fogalma? Szakemberként ön hogyan látja ezt a különböző társadalmi csoportokban? Tehát az a makrokörnyezet, amiben élünk, akár az, hogy melyik éghajlati övön, hogy milyen szociális környezetben, milyen gazdasági körülmények között, hogyan étkezett az én családom, hogyan étkeznek a munkatársaim, mire van lehetőségem, az anyagi kapacitásom. Valakinél nem volt jelentősége az étkezésnek, és hogy utána hogyan viszonyul majd felnőtt életében, annak az origója az a fogantatástól kezdve, ahogyan találkozott az étkezéssel, az ételekkel. Ez szerintem sokkal inkább meghatározza, mint az, hogy ki milyen társadalmi osztályban van, illetve amikor kikérdezés van, tehát valaki tanácsadásra érkezik a dietetikushoz, akkor nem csak azt kérdezzük meg, megnézzük, hogy milyen a laborja, hanem nagyon fontos ezeket a történeteket meghallgatni, hogy honnan jön, mert ahhoz képest kell a változásokat megfogalmazni, mert az nagyon nagyban befolyásolja. Egészen más, hogy érti a tanácsokat is az, aki egy olyan családból jön, ahol az evés körül zajlik minden, vagy az, akinek például plusz egy teher, hogy meg kell oldani az étkezést, mert nem érdekli, hogy milyen az íze, hogy hogyan táplálja jól magát, mert az csak egy letudandó, ilyen kötelező kör volt, hogy enni kell. És más-e a női evéskultúra, mint a férfi evéskultúra? Mondhatni nagyon más. Alapvetően a nők fogékonyabbak az egészségre, ugye hosszabban is élnek a nők, ezt tudjuk Magyarországon, hogy erre van is statisztikánk. Aztán, hogy az egészségben eltöltött évek számában úgy tudom, hogy szignifikáns különbség nincsen a friss statisztikák szerint, de a férfias és nőies étkezés borzasztóan jellemző. Az, hogy a férfi szedjen előbb, ugye ez régen volt hagyomány, hogy az asztalhoz leülve ő szedjen, a nők mártírom módon kevesebbet tesznek, ez talán ma már kevésbé van, de a nők gyakrabban főznek, normálisabban nőnek az, hogy salátát vesz, a férfiaknál még mindig az étkezés sokszor, hogyha hús van benne, ezeket ugye nyilván sokszor mondják is, hogy ha nincsen hús az étkezésben, akkor nem lakok tőle jól. Ez magyar specifikum? Teljesen csak az. Én itt a beszélgetés elején azt is fölvetném, hogy a táplálkozástudomány és ezen belül is a dietetika hivatalos szakmai kánonjai sem mindig ugyanazt hirdették. Ön fel tudna sorolni néhány jellemző példát, hogy milyen korábban elfogadott dietetikai elveket kellett az idők során újra gondolnia vagy elvetnie? Például, amire maga nem emlékezhet, mert annyira fiatal, hogy például a tej, életerő, egészség, ez a 70-es, 80-as éveket belengte, majd egyszer csak a tej, most már azt halljuk az utóbbi 5-7-8 évben, hogy a tehéntej káros az egészségre. Ebben én, mondjuk, aki ilyen jó indulattal közelítek mindenfelé, a tudomány fejlődését láttam visszaigazolva, nem? Nem. Az egy félreértés, hogy a tehéntej káros, meggyulladást okoz és társai. Tehát ott egy reklámszöveg túltolta, és csak a tejről beszélt, és nem volt rendesen kibontva ebben az egy szlogenben, hogy a tej hogyan életerőegészség, ma pedig túlzott, rémkeltő félremagyarázások okozzák azt, hogy a tej pedig most démonizálva van. Ha már ezt említi, akkor azt kérdezem, hogy hogyan lehet eligazodni a rengeteg diéta, böjt, fogyókúra, étrendjavaslat között, amelyek tényleg ezrével dőlnek ránk mindenhonnan. Van erre valamilyen jól bevált módszertani tanácsa? Az egyik az, hogy legyünk nagyon kritikusak. Tehát amikor valaki habzószájjal szid valamit, hogy az élelmiszeripar mekkora ludas abban, hogy betegek vagyunk, és meg akarnak betegíteni minket a tejjel, aki a tudomány szemüvegén keresztül nézi a dolgokat, az nem fogalmaz így, az sokkal óvatosabb, körültekintőbb, mert az igazság az mindig összetettebb. Tehát legyünk kritikusak. Amikor valaki azt mondja, hogy megfordult az igazság, kiderült, hogy mégiscsak öl a margarin vagy a vaj, mikor melyikről állítják, akkor az sem lehet igaz, mert a tudomány az fejlődik fokozatosan, nem pedig így hirtelen megfordul, illetve azért, mert valami hirtelen felkapottá válik, mondjuk olvas valaki valamit a szukralózról, akkor egyből azt hiszi, hogy az összes édesítőszer egészségtelen, közben csak egy gazdasági magazinban volt egy oldalas cikk arról, hogy mi a helyzet ezzel a típusú édesítőszerrel, és azonnal bepánikol. Azért, mert hallunk valamit elsőre, ne fordítsuk feje tetejére a táplálkozási szokásainkat, és amikor pedig szakembert kell választani, akkor ott nekem az szokott lenni egy jó szűrő, a dietetikában van egy ilyen alapelv, hogy food first. Tehát, hogy elsősorban ételekkel, nyersanyagokkal biztosítsunk minden tápanyagot a szervezetünk számára, és mondjuk egy olyan szakember, aki
1000-féle étrendkiegészítőt, vitamint, ásványanyagot, ilyen port, olyan port javasol, ott szerintem valami nem megalapozott a tudásában, de mondom, a kritikus gondolkozás és a mértékletesen megfogalmazott tanácsok sajnos nem lesznek annyira trendiek, mint amikor valaki azt mondja, hogy ne egyél szénhidrátot, mert ott olyan, mintha valaki rájött volna a Szent Grálra. Ön egyébként hivatalból követi ezeket a legújabb diétás trendeket, irányzatokat, hogy napra kész legyen? Nyilván azért figyelem, hogy mi az, ami befutó információ, hogy tudjam, hogy mire kell felkészülni, hogy a kliens mire fog rákérdezni, vagy a beteg, vagy a páciens, de ezek meg is találnak engem. És volt már olyan diétás megközelítés a tömegfelhozatalból, amelyet figyelemre méltónak talált és beépített még a munkájába is? Amikor én elkezdtem foglalkozni a fenntartható étkezéssel, ráadásul pont azzal egy időben jött is ki egy ilyen nemzetközi ajánlás, hogy hogyan kell egészségesen és fenntarthatóan is enni, az így 2019-20 környékén, akkor nálam sokkal nagyobb fókuszba került a vegánság, nagyon sokat foglalkoztam vele, és annak nagyon-nagyon örültem, hogy az így képbe került nekem. És a szakmáját ugye már 10 éve, vagy kicsit több mint 10 éve gyakorló dietetikusként volt olyan ismeret, tudás, amit az évek során el kellett vetnie, mert újabb ismeretek a korábbit erőteljesen megcáfolták? Például bennem volt egy ilyen, hogy mézzel nem lehet sütni, főzni, és akkor rájöttem, hogy de lehet. De az a helyzet, hogy amikor valaki elméletben tanulja, majd utána találkozik a betegágyon az érintettel, akinek segíteni kell, akkor valahogy annyira leegyszerűsödik, és annyira kitisztul a kép, amikor egy konkrét élethelyzetre kell tanácsokat adni, hogy szinte már a sok gyakorlat felülírta az egyetemen megtanultakat. Melyek azok a tünetek és élethelyzetek, amelyek alapján fel kellene merüljön bennünk, hogy kifejezetten dietetikai szakember útmutatásaira lenne szükségünk? Hogyha napestig azt foglalkoztatja az embert, hogy mit eszik, mit kellene enni, jó leszek-e, az ilyen kérdésekkel dietetikushoz kell fordulni. Érdemes évente elmenni laborvizsgálatra, és hogyha abba több csillag van, akkor mindenképpen. Nyilván, ha óriási baj van, akkor a labor automatikusan szól az illetőnek, hogy valamilyen paramétert meg kell ismételni. De én inkább első körben a sok kérdést javasolnám, meg hát nyilván jönnek az ilyenek, hogyha bármi tünet van, nem tudom, valakinek folyton kapar a torka, refluxos panaszai vannak, puffad, nem megy el minden nap WC-re. Én azt szoktam mondani, hogy egy életben egyszer mindenkinek érdemes lenne elmenni a dietetikushoz, vagy mondjuk ami házasságkötés előtt van felkészítő, meg a kismamáknak a szülés előtt a védőnői vizit, hát valahogy dietetikushoz is el kellene jutnia mindenkinek egyszer. Könnyebb vagy nehezebb a dietetikus dolga azokkal, akik előzetes ismeretekkel, úgymond felvértezve, de sokszor téves információk birtokában kerülnek kapcsolatba a szakemberekkel? Én bevallom, a magárendelésem szüneteltetésének egyik oka az volt, hogy nem tudtam haladni a tanácsadással, mert mindenki azzal a problémával jött, hogy akkor szabad-e csapvizet inni, akkor tényleg rossz-e az édesítőszer, akkor most vaj vagy margarin, akkor a teljes körnésű kenyér vagy a fehér, és hogy akkor 6 után szabad enni, akkor most 3-szor vagy 5-ször kell enni, és mindenkinek ugyanazok az egyébként mindenhonnan ömlő félinformációk okozzák az űrzavart, és azt éreztem, hogy így nem tudok minőségben tanácsadást tartani, és hogy kell valami platformot találni, hogy az embereknek így az ilyen közös tudását lehessen kicsit tupírozni, mert hogy így nem leszünk egészségesebbek, hogyha mintha folyamatosan lefelé mennénk a nyúlüregbe a kérdésekkel, és nem a nullán van a társadalom, hogy lehessen ráépíteni a jó tanácsokat, hanem valahonnan egészen lentről kell kikoparni a rossz berögződéseket. Mert mindenki voltaképpen prekoncepcióval közelít, és önnek először le kell robbantani a prekoncepciót, hogy aztán nulláról építhessen valamit, ha jól értem. Ez így van, illetve, hogy nagyon sok információ elérhető, és mondom, ezek a tévinformációk, hogy például fogalma sincs az embereknek, hogy mi az a mikotoxin, de a mikotoxin miatt nem mernek teljes kiörlésűt enni. Mert mi az? Ha már szóba hozta. Vannak különböző ilyen betegségek, amik például gabonákon meg tudnak telepedni, és egy ilyen gombás fertőzés során telephetnek meg a gombának olyan toxinjai, amik rajta maradnak a gabonaszemen, és ezt mondjuk nem lehet lemosni, nem látszik szabad szemmel, és belekerülve az ételbe nem azonnal okoz problémát, mint mondjuk egy rossz tojástól, nem tudom, lázas és szalmonellás lesz az ember, vagy mondjuk egy ételmérgezéstől hányás hasmenés, hanem ezeknek sok évtized során lehetnek egészségkárosító potenciális hatásai. És akkor ez így bekerült a köztudatba,
köztudatban, vagy mondjuk most a köztudatban van borzasztóan az inzulin kilengés, meg a vércukoringadozás, ami miatt mindenki szenzort tesz fel magára, mert most ez az egészség kulcsa, meg az óriási divat. És hogy így mindig valami nagyon is, valami szűk területre koncentrálnak az emberek, hogy majd most mi lesz az egészség kulcsa, és hogy egyszerűen ezeket így mintha mindenkinek egy ilyen mini dietetikai talpalót le kellene nyomni a tanácsadáson, és hogy így eleinte 1 óra volt a tanácsadás, aztán 1,5 óra, aztán 2 óránként osztottam be embereket, és így éppen, hogy melegváltásba tudtam a következő alkalmat megkezdeni, mert hogy annyi kérdés van, és annyi félelem és aggodalom. Mit gondol, az étkezéssel kapcsolatos fals információk egyik szűrője a megfelelő oktatás lehetne? Ön mondjuk mit tanítana az iskolában, hogy a gyerekek egyfelől globálisan lássák át az egészséges életmód és táplálkozás komplex témáját, ennek folytán mondjuk tudatosabban táplálkozzanak, és kevesebb tévhittel nőjenek föl? Nem tudom, hogy van-e rendszere ennek az országban, azon kívül, hogy mindennapos tornaórát bevezettek, meg hogy elvárás lenne a tanároktól, hogy egészségnevelést folytassanak. Azt gondolom, hogy ha lenne rendszer, akkor nem random levadászott volna egy ismerősöm, hogy menjek már el az osztályának egy egészségórát tartani. Elmentem, vittem magammal a kedvenc, legfinomabb almámat, összevágtam a gyerekeknek, és körbe ment az alma, majd megkérdeztem tőlük így bevezetésként, hogy foglalkoznak az egészséges étkezéssel, tegye fel a kezét. Ki az, aki szerint az egészséges étel rossz ízű, és így mindenki feltette a kezét, hogy fúj, azok nem jók. És mondom, miért ez az alma most, amit éppen rágcsáltok, ez rossz? Nem, ez nagyon finom. Szóval, hogy valahogy élményé kellene tenni az egészséges étkezést, mert most mindenhonnan az jön, hogy ha anya fogyókúrázni akar és diétázik, akkor nem is vacsorázik és sanyargatja magát, és ezért valahogy így az van a köztudatban, hogy az egészség az olyan borzasztóan komplex, fájdalmas, sanyarú dolog, és kell már az iskolában, mert nyilván utána a gyermek hazamegy, akkor ő hat a szüleire, akkor a szülő az lesz egy plusz nyomás rajta, nyilván bosszankodhat is, hogy plusz egy teendője van, de valahogy nagyon-nagyon az alapoktól kellene ezt. Teszem, azt nem lenne célra vezetőbb, ha például a biológia tantárgy hagyományos ismeretei helyett mondjuk a táplálkozással, illetve az életmóddal kapcsolatos releváns növényi és állattani tudnivalókat oktatnák. Én például erre gondoltam az előbbi kérdésemben. Nyári táborban gyerekeknek minden nap volt 2-3 óra dietetikai foglalkozás, és nagyon-nagyon élvezték, és már ott is megvolt a kisgyerekekben, hogy gyümölcsöt nem szabad enni a gyümölcscukor miatt. Én azt hittem, elsírom magamat. Borzasztó volt ezt hallani. Szoktam ezt mondani, hogy tök jó lenne a bioszórán nem azt megtanulni, hogy hány darab fogunk van, hanem hogy mit rágjunk vele. Valóban a mai napig felnőtt emberek nem merik kimondani azt, hogy széklet, meg bél, meg ilyenek, nem beszélünk róla, és fogalmuk sincsen az embereknek, hogy a szánk meg a fenekünk között ott mi történik. Tehát az egészséges étkezés alapjait tök jó lenne megtanulni. Vagy például, amire gondoltam, ha az általános fizikai és kémiai ismeretek némelyikét, például a főzés, vagy az élelmiszerkezelés és feldolgozás gyakorlati példáin keresztül szemléltetnék, már csak azért, hogy jobban értsék a gyerekek mindazt, hogy mi történik a száj és a fenék között, nem? Mondok még jobbat. Én elmentem most a Gyermelynek a tésztaüzemébe, és ahogy ott végig mutogatták, hogy melyik malom hogyan őröl, hogy néz ki a gabonaszem, hogy néz ki a labor, hogy hogyan ellenőrzik a dolgokat, hogy hány gazdától érkezik be hozzájuk gabona, és a főmolnára, hogy ezeket így mesélte, az egyszerűen, és akkor így kinyitottam a malmot, és megmutatta, hogy milyen állapotban van ennél az őrlési foknál a gabona. Szóval, hogy talán inkább a padból is kellene kiszedni, és tök jó lenne most erről így hosszan ötletelni, és ez is pont amiért nincsen tudásunk, de bejön egy Netflixes rémkeltő film, teljesen bepánikolunk, és a nem tudásra utána bármilyen félinformációt meg riogatást rá lehet rakni. Aztán, hogy egy új mesdjét nyissak, a mai gyógyászat leginkább az átlagra, az átlagokra koncentrál, pedig hát ugye tudjuk, nem mindegy, gondolom a dietetikában sem, hogy valaki, teszem azt hány kiló, hány éves, milyen korelőzményei vannak, milyen életmódot éltek a felmenői, meg persze ő maga is hogyan él. Hol tart ma, mit ért el mára az ön szakmájában, a dietetikában az egyénre szabott gondoskodása, a személyes terápia, mennyire lehet manapság már figyelembe venni épp ezeket az egyéni különbségeket? Ajánlást, amit mindenkinek követnie kell, az csak általánosan lehet megfogalmazni, ez sajnos egyébként nyilván most minden hallgatónak nehézsége, hogy bármi, ami tanácsot mondok, ő a saját érintettségén keresztül hallgatja, tehát lehet, hogy valakinek nagyon hasznos, valakinek tök haszontalan.
arra, hogy egyéni különbségeket figyelembe vegyünk, arra az egyéni tanácsadáson személyre szabottan van lehetőség, és azt ott lehet megvalósítani, és akkor viszont maximálisan figyelembe vannak véve ezek, ennek pont ez a lényege. Na de akkor technikai vagy pénzügyi okai vannak annak, hogy nincs még széles körben egyénre szabott étrendi, illetve életviteli tanácsadás az állami ellátásban. Mert hogy az egyéniben vagy a magánellátásban van, azt értem, de ahhoz viszont sok pénz kell. Amennyire én tudom, nyilván ebben én nem látok bele. De hogy minden háziorvos mellett ott kellene, hogy legyen a dietetikus, a gyógytornász, a pszichológus, hogy amikor az van, hogy valakinél magas vérnyomás betegséget diagnosztizálnak, akkor ne az legyen, hogy egyből felírunk egy vérnyomás csökkentőt, hanem el lehessen küldeni a szomszéd szobába, hogy a dietetikusot segítsen neki, hogy nézzük meg, hogy életmóddal lehet-e rajta neki személyre szabottan változtatni. Szerintem ez pénz, mert én látva a frissen végzett dietetikus hallgatókat, meg az agilitásukat, meg a szenvedélyt, amit aztán a gyakorlaton magukra szednek, ők szívesen dolgoznának. Szerintem ember lenne rá bőven. De ma már ugye figyelünk a korai szűrésre, hogy minél hamarabb diagnosztizáljunk egy betegséget. Na azért, hogy ne legyen terhelve a kassa, ahhoz a prevencióra kellene fókuszálni, és amikor... Hát a megelőzésre. A megelőzésre mindenképpen, mert hogyha dietetikus bár lehet, hogy hirtelen nagyobb kiadás lenne, de a hosszú távú célokat nézzük, akkor ha többen mennek dietetikushoz, 1000-szer olcsóbb lenne valakinek a dietetikai ellátását államilag finanszírozni fél éven keresztül, 1 éven keresztül, mint hogy elmenjen egy gyomorszűkítő műtétre, aminek a sebészeti költsége óriási, a kockázat. Nyilván ezek rutin műtétek, tehát dolgoztam ilyenekbe, tehát fantasztikusan dolgoznak, de akkor is minden műtétnek van kockázata, szövődménye, vagyis hogy lehet, és utána, hogyha a beteg nem kapja meg a támogatást, akkor utána ugyanúgy vissza fog hízni, és utána ugyanúgy az egészségügyet terheli a szövődményeivel. Tehát a dietetikusokba investálni az óriási, hosszú távú spórolás lenne. De azt hiszem, hogy itt az átmenettel van a legnagyobb gond. Tehát amíg rátérnének a prevencióra, a megelőzés központú gyógyászatra, meg amíg el kell látni azt a betegmennyiséget, ami jelenleg van, a kettő közötti időfaktor az, ami, tehát hogy 20 évet hogy hidalnak át, hogy már meg is előzzenek, meg el is hárítsák a bajt. De ha azt már elkezdték volna 10 éve, már csak 10 év lett volna hátra, mert minél később kezdjük el, a probléma annál nagyobb lesz. Legújabban nagyon érdekel engem a mesterséges intelligencia, és ezért is hozom szóba, hogy például azt elképzelhetőnek tartaná-e, hogy egy napon a mesterséges intelligencia mérje fel a kor előzményeket, az életkörülményeket, az általános állapotát az embernek, és ezek alapján állítson össze a mesterséges intelligencia egy kizárólagosan ránk szabott életmódbeli, táplálkozási vagy akár gyógyító programot, és aztán kontrollálja is a folyamat hatásosságát, illetve hozzon döntéseket az esetleg szükséges finom hangolásokról. Vagy ez ma még az ön szemében utópia? Én magam használom a mesterséges intelligenciát, iszonyatosan sokat hibázik, és én szakmailag nem tudok megelégedni a válaszaival sosem, de nagyon sok diagnosztikai módszer van most már. A székletmikrobiom elemzéstől kezdve a genetikai térkép elkészítésén át, és ugye ezek alapján lehet megfogalmazni, hogy milyen betegségekre lehet hajlam. Tehát egy ilyen összesítést lehet, hogy az AI is tudna csinálni, és az alapján készíteni egy tervet, mert valóban felvenni az anamnézist és megérteni a teljes kortörténetet, az hosszú idő szokott lenni. És ezekre a technikai újdonságokra én abszolút nyitott vagyok, csak kétkedő is. Hadd kérdezzek rá a szakmájával kapcsolatos néhány ellenmondásra. Például szakmai szempontból mit gondol a génmódosított élelmiszerek hivatalos elutasításáról? Szakmai szempontból ez mennyire indokolt? Attól, hogy valami mesterségesen tervezett, az nem jelenti azt, hogy utána a hatása ránk az káros. Illetve az, hogy valami genetikailag módosítva és tervezve van, az nem jelenti azt, hogy a mi génállományunkba beépül, és mi is genetikailag módosítottá vagy mutánsokká válnánk. Úgyhogy én abszolút nem ellenzem, illetve én ismerem azokat a pozitív hatásait, amikor valahol előállítottak úgy génmódosított terményt, hogy utána sokkal kisebb volt a vegyszerigény, kártevőknek sokkal kevésbé volt kitéve, tehát én génmódosított organizmus párti vagyok, mert bizonyos szempontból óriási potenciál van benne. Az Európai Unióban, amikor genetikai módosított termény előállítását engedélyezik, ez van többféle kukoricára, cukorrépára, repcére például,
ezeknek a vizsgálata, hogy ez biztonságos legyen, ez annyira alaposan olyan sok tudományterületet összefésülve lett meghatározva, hogy ez egy nem ilyen légből kapott, és biztos valamilyen összeesküvés van mögötte, hogy ezzel akarják majd ritkítani a populációt, mert hogy ezzel szokták riogatni az embereket, tehát ilyen nincsen benne. Ezt így szakmailag merem mondani. De nyilván üdvözölném, hogyha mindenki a kis kertjébe elő tudná állítani a számára szükséges vegyszermentes terményt békebeli módon. Mert de azért ugye, az igazi, azért ezt erősíti? Hát a kék zónák például, amiért piedesztálra emelik, hogy nagyon egészségesek ott az emberek. Ott az, hogy kapcsolatba kerülnek az étellel, és nem valami vadidegen dolog lesz, és ők ezzel bíbelődhetnek, és együtt költhetik el az együtt előállított ételeket. Hát persze, az fantasztikusan egészséges lenne, meg ökológiailag is megoldódna nagyon sok problémánk. És miközben bizonyos dolgokat tiltanak, mint például a génmódosítás legalábbis államilag hivatalosan, a hagyományos borkultúra népszerűsítésére meg milliárdokat költenek, vagy a pálinka főzés adómentesítésével gyakorlatilag nemzeti programot támogatnak. Egyébként az alkoholfogyasztásával kapcsolatosan milyen koncepció mentén működik az ön szakmai engedékenysége? Az alkoholfogyasztással kapcsolatban biztos, hogy soha nem a pálinkát fogom mondani. Az a helyzet, hogy a májunk képes lebontani az alkoholt. Tehát elfogyasztjuk, felszívódik, teljesen mindegy, hogy éjgyomorra vagy van valami a gyomrunkba, az alkohol így is úgy is fel fog szívódni, bekerül a májba, és akkor ott az alkohol dehidrogenáz enzim egyébként elkezdi az etanol bontását, ami az alkoholban található, de ezt nem tudja megcsinálni vég nélkül, hanem körülbelül ilyen 10 milli, 15 milli alkohol tud bontani egy óra alatt, ezt csak gyors matek, ugye 1 deci sör kb. 4% alkohol tartalmaz, akkor 1 decibe van 4 g, akkor 2 decibe lesz 8, és akkor, hogyha 1 óra alatt kb. 2 deci sört iszik meg valaki, vagy 1 deci bort, annak hosszú távú egészségügyi hatása azonnal nem feltétlen lesz. Amint ennél kicsit valaki többet iszik, az alkoholnak a májkárosító, a DNS károsító hatása azonnal érvényesül. Én nagyon hiszek abba, hogy egy tudatos társadalomnak szabad olyat mondani, hogy meg lehet inni 1 deci bort, és nem pedig automatikusan tiltani kell mindent, de alapvetően az egyértelmű szakmai ajánlás az, hogy ajánlott alkoholfogyasztás nincs. Megengedni viszont én remélem, hogy meg lehet az embereknek. Na most ehhez képest, hogy az állam pedig adómentesíti a pálinka főzést, és ezzel nem a zöldség-gyümölcs felé irányítja a figyelmet, hanem a régi beidegződések erősítését éri el. Ilyenkor maga például nem lesz rosszul, amikor ilyet hall? De kecskeméti vagyok, a nagyon jó kecskeméti pálinkát a rövid italok közül az egyetlen, amit nagyon szeretek, és tudom, hogy a szervezet csodálatosan működik, de az a pusztító hatás, amit a pálinka csinál, ahogy leoldja az szájüregtől kezdve a belső védekező rendszerét a tápcsatornánknak, az káros, de hogy ezt támogatni... Lát-e összefüggést a magyarországi étkezési szokások alakulása és a mindenkori állami egészségpolitika, a közétkeztetési gyakorlat vagy támogatáspolitika között? Szóval mennyiben okolható az állam, akár a közétkeztetés, akár az árképzés, vagy az egészségügyi felvilágosítás szintjén azért, hogy a lakosság, vagy annak túlnyomó többsége rossz étkezési szokásokat alakított ki, mert azt hiszem ebben megegyezhetünk. Igen, de például olyan gyönyörű menzákról látok képet külföldi gyakorlatból, és amikor elküldenek, hogy na nézzem meg azt az adott menzát, hogy ott milyen egészségtudatos ételek vannak, és így elmegyek, és így leellenőrzöm 2-szer az e-mailbe, hogy jó címre jöttem. Hát borzalmas ételek, minden tocsog az olajban, ilyen homeopátiás mennyiségben van zöldség az adott ételben, és hogy így ami reformnak van kikiáltva, az is szörny. És akkor ilyenkor jön a következő lépés, hogy azt hiszik, hogy amikor arról beszélek, hogy egészséges, az valamilyen száraz, színtelen, rossz egészséges étel lesz, de hogy ezt lehet annyira jól csinálni, hogy finom is legyen, meg egészséges is. És egyéni szinten, amikor valaki megkérdezi, hogy drágább-e jól enni, vagy nagyon bonyolult-e, mindig elmondom, hogy nem, és akkor ott nyilván konkrét példákon le is vezetjük, hogy miért nem bonyolult. De ezt ugyanúgy nagyban is le lehetne vezetni, csak kellene hozzá a pénz, az akarás, a keménység és a nem tudom, a lojalitás, hogy aki elkészíti, vagy aki irányítja azt a folyamatot, azt érezze, hogy akár az ő gyereke, vagy az ő anyja, apja ül ahhoz az asztalhoz, csak szerintem
Valahogy így pénzben, emberileg és tudásban és akarásban kellene egyszerre fejlődni, és ez nagyon komplex. Pedig egyébként vannak változások, tehát hogy így belső információkból nyilván tudom, hogy milyen megegyezés volt a Pékszövetséggel, hogy a kenyereknek a sótartalmát fokozatosan csökkentsék, mert egyik pillanatról a másikra elhagyják belőle a drasztikus mennyiségű sót, akkor ehetetlenné válik a pékáru. De a fokozatos csökkentés hatására, vagy ilyen nyomás például van húskészítmények kapcsán is, hogy csökkentsék, meg van fogyasztói igény, hogy minél kevesebb adalékanyag legyen bennük, tehát valami változás az van, csak mindig elhajlunk valami olyanok felé, hogy akkor most a high protein termékek a divatosak, és akkor mindenki azt hiszi, hogy a sok fehérjétől leszünk egészségesek, és valahogy nincsen meg az, hogy így rendszer szinten fejlődjünk, és egészségtudatosabbakká váljunk. Ha már az előbb szóba került az alkohol, ezentúl a többi egészségrongálónak mondott főellenségről, hadd kérdezzem, a cukorról, a nikotinról, vagy a koffeinről, ezekről ön hogyan gondolkodik? A hozzáadott cukrokkal van probléma, ezt a WHO 10 energiaszázalékba, vagy még inkább 5-ben határozza meg, ez körülbelül ilyen egy evő kanál cukor. Tehát az, hogyha valaki úgy tudja megenni jobban a kakaós csigát süt, és belerakja a kakaót, összekeveri cukorral, azzal még önmagában nincsen semmi baj. Vagy valaki, ha természetes cukorforrásokat, gyümölcsöt fogyaszt, az ebben nem tartozik bele, itt a hozzáadott cukrot kell limitálni, de az itt mindegy, hogy barna cukor vagy kristálycukor, nincsen vele baj, egy aktív életmód mellett a minimális mennyiség teljesen belefér. A nikotin ugye az dohányzás során kerül kontaktusba velünk, ott nem elsősorban a nikotin lesz az, ami borzasztóan káros, hanem azok a karcinogén, daganatkeltő anyagok, amik a dohányfüst során kerülnek a szervezetünkbe. Persze a nikotinnak is van káros hatása, az érrendszerre hat, viszont a koffein az egy érdekes téma, mert amikor azt mondjuk, hogy a kávénak pozitív hatása van, és nagyon örülök, hogy a Lakatos Labor miatt erről nem is kell most ódákat zengenem, nem csak azért, mert én magam nagyon szeretem a kávét, meg mert valóban egészséges, és itt magának a koffeinnek is vannak pozitív hatásai, tehát a neurodegeneratív betegségek, amilyen az Alzheimer, Parkinson-kor megelőzésében például nem csak a kávénak az ilyen bioaktív anyagai, polifenolos anyagok pozitív szereplők, hanem maga a koffein is, tehát nem kell feltétlen koffeinmenteset inni. Az tény, hogy a túl sok koffein, ami mondjuk 4-5-6 csésze kávé, vagy várandóság esetén 1-2 csésze kávénál több koffeinnek már lehet negatív hatása, és amit itt szoktak mondani, hogy a kálcium vagy a vasfelszívódást gátolja, mondjuk a csontanyag cserére negatívan hat a koffein, az ott a túlzott mennyiségű koffeinről van szó. Egészséges mennyiségben 2-3 csésze kávé teljesen rendben van. Egy korábbi podcastünkben itt járt Schwab Richard, gastroenterológus szakember, aki sokak nem kis meglepetésére azt mondta, hogy egészségügyi bajaink és problémáink 95%-a az életmódunkban és a táplálkozásunkban gyökerezik. Ha ez igaz, ugye a születésünkkor magunkkal hozott genetikai állományunk legfeljebb ugye 5%-ban játszik szerepet egészségügyi állapotunkban. Ön hogy gondolja, az életmódunk vagy a genetikánk hat jobban az egészségünk alakulására? Az életmód, illetve a szociális környezet, ami körbevesz minket, ez ugyanannyira határozza meg az egészségünket. És az életmódon belül az étkezés csak egy kis szelet. Tehát az, hogy milyen a szociális környezet, a családunk, a munkahelyünk, az égöv, ahol vagyunk, a politikai berendezkedés, az anyagi helyzetünk, ez ugyanannyira meghatározza azt, hogy mennyire vagyunk egészségesek, de hát ez tök érthető, a WHO definíciója is ez, hogy teljes testi, lelki és szociális társadalmi jólét. És nyilván hát én dietetikusként arról beszélek, hogy az egészségünk az mennyire fontos, és hogy az étkezés. De ezt is szeretem kontextusba helyezni, hogy azért nem az étkezés a minden. Tehát a genetika tölti meg a fegyvert, de az életmód húzza meg a rabaszt, lehet igen, így mondani? Abszolút. Van is egy ezzel foglalkozó tudományterület, ez gyakorlatilag az epigenetika is ezt vizsgálja, hogy a genetikai adottságunk belül, aztán, hogy mi kap hangszórót, vagy mi az, ami elnémul, és nem manifestálódik, nem jelenik meg betegségként, abban óriási szerepe van az életmódnak.
De ha a génkészletünknek valóban kevés szerepe van az egészségünk alakulásában, akkor mivel magyarázhatjuk, egy közhelyes példával élek, az egész életében erősen alkoholizáló és folyamatosan szivarozó Winston Churchill, egykori brit miniszterelnök, és még igen sok embertársunk különleges és hosszú életerejét. Churchill még azt hiszem 90 éves korában is azzal a személyes vallomással szórakoztatta a környezetét, hogy a testmozgást a maga részéről azzal intézi el, hogy mondta, koporsó vívőként a sírig kíséri mindazon barátait, akik egész életükben sportoltak. Itt nyilván jó hangsúlyozni, hogy mekkora szerepe van a tudatosságnak, meg az életmódnak, és az, hogy milyen egyéni eltérések vannak, azt a genetika fogja létrehozni, illetve hát Churchill olyan szenvedélyesen élte a politikai életét, és nem folytotta vissza a dühét, hanem kőkeményen kimondott mindent. Hát ki tudja, hogy biokémiailag az hogyan hatott az ő szervezetére, hogy de közben meghabzsolta az ételt, és még inkább a viszkit. Igen, és a genetikai különbségek, és az, hogy nem csak az életmódunk határozza meg azt, hogy hogyan vagyunk, és hogy ki meddig él, és mennyire egészségesen. A táplálkozástudomány és a dietetika mai alapvetéseit azért nehéz olykor elfogadni, mivel sokszor olyan dolgokat mond kerülendőnek, amiket tradicionálisan, kifejezetten szeretünk. Ilyenek például az édességek, holott az édességeket többnyire igen ártalmasnak mondják, de tömegek kedvelik például a gyorséttermi úgynevezett szemétkajának titulált ételféleségeket, hogy a különböző, erről már volt szó, alkoholos italokról már ne is beszéljek. Szóval miért szeretjük az egészségtelen ételeket, ha tudjuk, hogy egyébként ártanak nekünk? Most nekem a beigli jut eszembe, mert a nagymamámnál diós beigli mindig van a fagyasztóban, ezért most, amikor nála voltam, most is kaptam egy fél rúddal. Egy dietetikus sem tiltja meg a diós beiglit. Van, aki balfék módon azt mondja, hogy de karácsonykor vigyázzunk a beiglivel, de hát végre eszik az magyar ember mákot meg diót rendesen. Nem tiltjuk, egyszerűen azt mondjuk, hogy az édességeknek nagy az energiasűrűsége, ne együnk belőle meg egy rúddal, hanem együnk belőle egy szeletet, de nem tiltjuk az édességeket. Vagy azt mondjuk, hogy ha mondjuk egy gyerek elé oda kerül egy csokis sütemény, akkor igenis tegyünk mellé abból a házi, nem tudom, megylekvárból, vagy tegyünk mellé aszaltszilvát is, hogy ne adaptálódjon csak az édes ízhez, hanem legyen ott valami izgalom az ízlelőbimbóknak, és hogy egy komplexebb íz, kisebb mennyiségben is megelégedettségérzést adjon. A szemétkaják alatt nem tudom, hogy mire gondol, de mondjuk nagyon sokszor szokták a pizzát, a hamburgert megbélyegezni, hogy rossz ezeket étel. Én ezt idéztem, tehát nem mondom, hogy szemétkaja. Időnként én is nagyon szeretem a hamburgert meg a pizzát. De hát egy pizza az nálunk úgy néz ki, hogy megrendelünk egy pizzát, és amíg kijön, addig én összevágok mindenféle zöldséget, vagy mondjuk, ha nincsen friss zöldség, akkor elővesszük az olívabogyót, meg a csemegeuborkát, és akkor azt vagy előtte megesszük, vagy közben, de például a házilag elkészített paradicsomszószos meleg szendvicsre azt mondjuk, hogy az de egészséges, de a pizza, ami alapvetően ugyanúgy kenyér, meg rajta paradicsom, meg egy kis sovány sonka, meg nem tudom, kukorica, még plusz gabonaféle és rost rajta, az a semmi baj nincsen. Az a baj, amikor valaki egyáltalán nem eszik ezen ételek miatt zöldséget, gyümölcsöt, és egyhangú lesz az étkezése. Ezeket tök simán be lehet illeszteni, vagy mondjuk egy hamburgeres példa, hogy ha két ember elmegy hamburgerezni, akkor szerintem simán elég kettőknek elfelezni egy sült krumplit. Vagy mondjuk elmenni kávézóba, és hogyha olyan emberrel megy az ember, hogy szívesen felez egy süteményt, hát akkor a sütemények meg olyan iszonyatosan drágák a jó helyeken, hogy abból simán elég egy felet megenni, megosztani a másikkal, és akkor az a világ legnormálisabb dolga enni egy kis édességet. Én az előző kérdésemmel arra céloztam igazából, hogy miért nem tiltakozik a testünk az egészségtelen ételek ellen, ha azok veszélyesek ránk nézve. Hát de nem veszélyesek. De már hogyha az ember annyit eszik, mondjuk, mint én, amikor még abban a korszakomban voltam csokoládéból, gyakorlatilag elrágtam egy tábla csokit, tehát nem elszopogattam. És még van kollégám, aki egy kockának a felével is beéri. Nekem, igen, ő annyit evett, és azt mondta neki, az édesség iránti igény ezzel ki lett elégítve. De én egy táblát, amíg lediktáltam egy oldalt, az alatt elrágtam. Jó. Az, hogy nem érezte, hogy tiltakozik a szervezete, azt amúgy meg akarta hallani, hogy tiltakozik-e? Mert hogy az van, hogy az emberek sokszor érzik, hogy amúgy ez a fél tábla csoki már tök elég volt. Ráadásul egy tábla. De meg akarják enni az egészet. Hát nekem jól esett. Én nem figyeltem arra, hogy egyébként a belső hangom mit sugall. Akkor miért kezdett el változtatni és máshogy enni? Mert elhisztem tőle. Hát jelzett ott a szervezet már sokkal előbb is, hogy nem volt jó, csak ezt sokszor nem akarjuk meghallani.
engedjük étkezés közben, hogy amikor jelez a szervezetünk, hogy amúgy jól laktam, de nem is tudjuk meghallani, mert már mondja a másik, hogy nem is figyelek rá, mert mit ezt se jelez. tanultuk meg. Ja. Egyáltalán nem tanultuk meg. Miért? Mert egyél még, azt az egy falatot ne hagyd ott, miért válogatsz? Nem főztem finomat, de hát ezt jutalomból csináltam. Hát akkor legközelebb nem is főzök, és az ilyen mondatok miatt nem tudjuk, de tudatalatt ezek hatnak ránk. Ön életmódjában és étkezésében a maga által leghelyesebbnek vélt dietetikai elvek szerint jár el, valamelyik esetleg jelenleg is kurrens divatvonalat követi-e, vagy létezik esetleg saját fejlesztésű, akár eklektikus, mondjuk Szabó-féle metódus? Teljesen normálisan eszek, nagyon finomakat, de hát most ha valaki meghallja, hogy az én reggelim az volt, hogy a sima natúrjoghurtba belekevertem a grapoilás pisztáciaolajat, de kimértem, egy kiskanálnyi volt, vagy hát ki se kell mérnem kiskanállal. Nekem ettől lett zsíros a reggeli joghurtom, nem azért, mert a zsíros görög joghurtot veszem meg, amiben plusz tejszín van, és akkor rárakom azt a granolát, amit én sütök, és mindenféle gabonát összekeverek, hajdina, köles, árpa, zab, mindenféle mag, lemmag, tökmag, tehát a legolcsóbb napraforgó mag, és van benne egy kicsi mandula, meg mogyoró is. Ezt megcsinálom nagy adagba, kisütöm egy kis repceolajjal, nekem ez full alap, nekem nagyon könnyű, és nagyon finom, mert ropog, összetett. De ez azt jelenti, hogy tudatosan táplálkozik, ugye? Hát ez szakmai követelmény is, gondolom. Tudatosan, de hát egy séffel élek együtt, ami nem azt jelenti, hogy ő a dietetikai elvek mentén főz, hanem nagyon finomakat főz. És akkor azt is ugyanolyan lelki nyugalommal megeszem, bár így formáljuk egymást folyamatosan, hogy azért ő kicsit kevesebb szalonnát rakjon már abba az ételbe, vagy azt a paradicsomot nyugodtan tegye még bele azt az egy darabot, és szerinte az már recept szerint nem kellene, szerintem meg még kellene, de ráhagyom, mert tudom, hogy úgy is megettem reggelire is a gyümölcsöt, meg 10 óraira is ettem dinnyét, meg az ebédnél a borsó benne volt egy csomó a levesbe, és akkor lehet olyan a vacsora, ami ennek kell, tehát hogy nem stressz az asztal körüli étkezés azért, hogy a dietetikai elveknek megfeleljen. Szerepet játszott-e a társválasztásában, hogy társa az önére rímelő táplálkozási alapelveket vallja és kövesse gyakorlatban is? Egyáltalán nem. Csak oda akartam kiukadni, hogy tudna olyan embert szeretni, aki mondjuk oda van a zsíros pörköltökért, a fűszeres felvágottakért, és soha ki nem hagyna egy jól megrakott hamburgermenüt nagy kólával. Ahányszor csak mondjuk alkalma kínálkozik erre, tehát az emberi vonzerő képes lenne, vagy sem felülírni a tudományosan megalapozott elveit. De én most egy ilyen embert szeretek. Tehát imádja a zsíros pörköltet, és egyébként én is nagyon szeretem, tehát, hogy a pacalt, a hamburgert, ezeket én is szeretem, csak az van, hogy szeretnénk hosszan, egészségesen élni, ezért tudatosan nem mindig ezeket esszük. A maihoz hasonló tudatossággal élt és táplálkozott korábban is, és ez az alapelveket egyfajta mondjuk úgy családi tradícióként kapta, ott tanulta, legfeljebb az idők során folyamatosan csak tovább tökéletesítette, vagy nagyon messziről indult ehhez képest? A diétázás az így nagyon benne volt a családunkban, így kifejezetten a külsőségre és sanyargatás szinten. Aztán pedig voltunk nagyon-nagyon szegények, tehát hogy ott az minden reggel vajas lekváros kenyér, abból a lekvárból, amit mi főztünk, és vajas kolbászos kenyér meg a vacsora mindig. Úgyhogy én ezzel nagyon sokáig nem foglalkoztam, aztán amikor elköltöztem 13-4 évesen kollégiumba, akkor meg ott adott volt a lehetőség és főtétel sokszor naponta 2-szer, akkor meg így a mennyiség, meg a változatosság, annak én így nagyon örültem, és az egyetem alatt jött a tudatosság, bár igazából már előtte is lázba hozott az, hogy mondjuk fokhagymával gyógyítani, és nem gyógyszerrel, tehát hogy ez a fogékonyság ez meg volt bennem, de ez a fajta élhető, hosszú távon tartható, finom és egészséges étkezés, ez így azért ez a dietetikával együtt jött. Ön szeret, és mint olvastam, nagyon jól is tud főzni. Még egy ugye népszerű szakácskönyvet is kiadott, amire az elején hivatkoztam. Mennyiben különböznek a Szabó-féle konyhai műveletek a hagyományos magyar metódustól? Szóval mi az, amit száműzött, mi az, amit beemelt, mi az, amit esetleg saját kútfőből innovált?
Nagyon fontos szűrő volt a könyvnél, hogy amit ajánlunk, hogy színes legyen mindenhol az étel, sokféle zöldség legyen benne, arra nagyon figyeltem, hogy egy olyan recept sincsen benne, amiben csak egyféle zöldség vagy gyümölcs van, például van benne egy lecsós csirkemáj, ott abban nem csak paradicsom van, meg paprika, hanem azt hiszem cukkini is van benne, meg padlizsán, meg sok hagyma, illetve nagyon fontos a receptben, amikor azt mondom, leírom, hogy olaj, akkor az nem valamennyi olaj, hanem hozzáadott zsiradékként per főzés, körülbelül 1-2 teáskanálnyi zsiradékot javaslunk, tehát tényleg ki van számolva, hogy akkor egy étkezésen belül 4 főre ne legyen több, mint 2 evőkanál hozzáadott olaj, és az Eat Lancet, ez a Lancet egy ilyen nemzetközileg elfogadott orvosi, az egyik legrangosabb orvosi lap, illetve az Eat Project kidolgozta azt az étkezést, ami fenntartható és egyben egészséges is. És finom is, tehát receptek is vannak az oldalukon, és ők igenis megengednek húsfogyasztást, de keveset. És itt a kevés az azt jelenti, hogy az egy fűre, ha csinálunk egy ragút, amiben kockázni kell csirke mellett, az nem 200 meg 250 g egy fűre, hanem az 80-100 g. És akkor itt úgy vannak meghatározva a receptek, hogy amikor visszatérve a lecsós csirkemájra, a máj az úgy van kiszámolva, hogy az ajánlásoknak megfelelő, és azért mondom, hogy lehet benne hús is a fenntartható és egészségesben, mert szakmailag is megengedhető, illetve nagyon akartam a magyar étkezési kultúrához is igazodni a könyvvel. Nem adok ki vegán szakácskönyvet, mert a magyarok fele rá se fog nézni. Szóval önt a kíméletlen tudatosság jellemzi, illetve kérdezem azoknál a bevásárlásainál, amikor a konyhájára való alapanyagot kiválasztja, tehát megvannak a különleges bio, mindenmentes beszerzési forrásai, vagy a rugalmassága akár azt is megengedi, és azért ez általános érvénnyel szól ez a kérdés, hogy a szupermarketekben kapható élelmiszerekből és alapanyagból építse fel az étrendjét. Ezt csak érdekességként mondom, hogy Magyarországon termesztenek cirkot, ez egy tök ősi gabona, ugye a ciroksöprű miatt még valaki értheti, hogy miről beszélek. Ez egy gluténmentes, nagyon jó fehérje, meg ásványi anyag, meg rostforrás, és például én szoktam tejbegrízt cirok darából készíteni, nem csak búzadarából, tehát nálam otthon ilyen érdekességek, vagy az, hogy magyar rizst tartunk csak otthon például. Miért csak magyar rizst? Mert a lengyel rizs nem olyan jó, mint a magyar rizs, vagy van ízkülönbség? Azért a magyart, mert közelebbről jön, tudom, hogy az nagyon jó minőségű, nagyon finom, és olyan meg tudom venni, papírcsomagolásban van, ez nekem kielégíti. És maga még elhiszi ezeket a meséket? Hát itt van most a földi eper szezon, nemrég ért véget. Magyar eper volt mindenhol kiírva, majd elment egy újságíró, végigjárta a láncot, és kiderült, hogy a legvégén argentin, vagy nem tudom milyen eper volt, az úgynevezett nagy táblára kiírt magyar eper. Hát csomó átverés van ezekben. Én ezért mondom, hogy itt ez nem hitkérdés. Én azt a rizsföldet konkrétan láttam, ismerem, tudom, aki termeszti, a cirok, tudom, hogy magyar kezében van, így gyártják a cirkot, így dolgozzák fel, tehát hogy ez nem olyan... jobb az, ami itt terem, mint ami két országgal odébb? Hát de egyébként nem az a divat, hogy támogassuk a hazait? Hát az így néz ki, hogy ezeket a kis hazaiakat én szeretem támogatni, tudom, hogy jó minőségű, én ezt szívesen beszerzem, de nagyon könnyen lehet jól vásárolni a boltban, mert a boltban is meg lehet venni a hazait, van szabályozás arra, hogy mennyi vegyszer maradvány lehet a terményekben, és ha még van is bármi káros anyag, ami maradványként esetleg benne lehet az adott terményben, még mindig sokkal jobb bármilyen zöldséget, bármilyen gyümölcsöt, bármilyen gabonát, hüvelyest megvenni, mint nem megvenni, mert nem bio. Én egyébként úgy vásárolok, hogyha eljutok a kedvenc piacomra, akkor ott megveszem a kistermelői joghurtot, meg azt a tejet, aminek nagyon finom íze van. Nem fél annak a fertőzöttségétől? Tehát, hogy nem megy át olyan vegyi folyamatokon, amitől esetleg nem állja ki a teljes tisztaság próbáját. A kistermelői tej? Például. A kistermelői tejet ugyanúgy pasztörizálják, mint a bolti tejet pasztörizálják, úgyhogy nem félek ezektől egyáltalán. És mit jelent az ön étkezésében az a fogalom, hogy bűnözés? Magyarán van olyan ételféleség, aminek minden tanult és minden tudott ismeret ellenére mégsem tud ellenállni? Pedig tudja, hogy káros. Amikor megeszek 3 kocka csokit, aztán 4 lesz belőle, abból a csokiból, amit olasz nyaralásról hoztunk, én azt olyan lelki nyugalommal leszem meg, mert hogy semmi nem történik azzal a 4 kocka csokival, amit megettem. De ez nem a pöttöm kocka volt, hanem rendes nagy kocka.
Én a tejcsokit szeretem jobban, attól a kakaótartalma lehet ám magas, nem csak az étcsokinak lesz magas a kakaótartalma, és akkor mi van? Reggelire megettem a gyümölcsös, jogkurtos, rostos üzét, délelőtt ettem gyümölcsöt, ebédre ettem sok zöldséget tartalmazó dolgot, vacsorára meg megettem a padlizsánkrémet, amit rengeteg tahinivel készítettünk. Na jó, hát akkor rögtön kompenzálta az egész napos táplálkozásában a 4 csokit. De nem kompenzáltam. Ez a lényeg, hogy az nem csalás, ez meg sanyargatás, hanem ebbe az egyensúlyba, mivel ismerem a szervezet működését. Nem az, hogy úristen, megettem egy gombóc fagyit, cukrosat, benyomja a szervezet az error gombot, és leáll, semmi nem történik. Télen kifejezetten szeretem az aszalt gyümölcsöket étcsokoládéval kombinálni, mert tök jó az olvadós csoki, meg a rágós, ilyen gumicukorszerű aszaltszilva, vagy az aszaltmegy, és akkor az egy kiemelhető, dietetikailag nagyon korrekt kisétkezés, vagy egy uzsonna, de amikor egyszerűen ott ültem, és egy cikk fölött, vagy egy nem tudom mi fölött éppen molyoltam, és nem tudtam kontrollálni, hát tudatosítottam, hogy igen, most többet tettem, de hát megértettem, hogy az amiatt a stressz miatt volt, és nem azt mondtam le, hogy úristen, bűnöztem, most el kell mennem futni, hanem azt, hogy kevesebb munkát kellene vállalni, mert túl stresszes vagyok, és akkor több csokit eszek meg, de amúgy a 4 kocka csokival meg semmi baj nincsen. Na jó, akkor itt most jön egy kis szünet a beszélgetésünkben, de aztán körülbelül fél perc múlva már folytatjuk is Szabó Adriennel. Váltsd a családi álmokat, a saját utadat és a szenvedélyedet valóra. Raiffeisen Bank. Váltsd velünk valóra. Új Voltaren fájdalomcsillapító tapasz. Napi 1 tapasz hatékonyan csökkenti a gyulladást és csillapítja a fájdalmat. Voltaren. 50 év tudományos tapasztalatával. A kockázatokról és a mellékhatásokról olvassa el a betegtájékoztatót, vagy kérdezze meg kezelőorvosát, gyógyszerészét. Ebben a mostani podcastben leegyszerűsítve az evésről és az ivásról beszélgetek Szabó Adrien dietetikussal. Ebben a második részben már nagyon konkrét kérdéseket veszünk sorra, természetesen nem a teljesség igényével. Hogyan változik a test éhségérzete hosszú távú kalória megvonás után, és mennyire csapható be a szervezet? Ha kiéheztetjük a szervezetet egy hosszú távú böjtöléssel, akkor nyilván egy bizonyos pontig adaptálódik a szervezet, aztán a kiéheztetés az mindig magával von egy olyan tápanyag hiányos állapotot, aminek aztán hosszú távon negatív következményei lesznek. Különösen akkor, hogyha mondjuk ez a böjtölés, éheztetés, ez még kifejezett tápanyagok megvonását is jelenti, tehát hogy nagyon szelektív lesz az étkezés, nagyon sok mindent kizárnak valamilyen mondva csináltokból általában, akkor annak hosszú távon rizikója is lehet. Szerencsére a drasztikus diétákat az emberek nem bírják hosszú távon, érzik, hogy valami nem stimmel, de ennek van olyan verziója is, amikor valaki meg egyes tápanyagokat túlhangsúlyoz, és akkor itt hirtelen a ketogén étrend jut eszembe, ahol az állati eredetű zsíros nyersanyagokat túlhangsúlyozzák, ott is elég hamar jelez a szervezet, ha valamiből meg túlzásba esünk. A divatdiétákhoz akartam kiukadni, hogy tudnék, milyen veszélyeket lát például a bioortorexiás étrendekben, amikor valaki már betegesen, egészségesen akar étkezni, mert erre egyre több példa van. Hát nyilván a mentális hatása a szervezetre, az a stressz, amit megél, az letapogatható, de nagyon sokszor kizárnak sok ételt az étkezésükből, és akkor kialakul egy teljes tápanyaghiány. Tehát amikor félnek megenni nyersanyagokat, akkor ha mondjuk nem esznek húst, mert nem tudnak biogazdálkodásból vásárolni, vagy nem esznek tojást, mert félnek, hogy magas a koleszterin tartalma, és csak egy oldalon fehérjeszeletet esznek, mert ott meghatározott tápanyag összetétele van, akkor ez egy nagyon hiányos étkezés lesz, és hiánybetegségek kialakulhatnak. Sokan nem detektálják ezt azonnal, mert mondjuk amíg benne vannak, elhivatottak, és mondjuk 1-1,5 évig érzik a pozitív hatását, nem azért, mert jó lenne az az étrend, hanem mondjuk ahhoz a szervezet nagyon jól tudott alkalmazkodni, pláne még fiatalkorban, meg amikor valaki hisz benne, annak is nagyon nagy ereje van, és mentálisan benne tartja, de amikor konkrétan ortorexiáról beszélünk, tehát az egészséges ételek azokhoz való túlzott ragaszkodást, akkor nem mindig dietetikusnál, hanem van, hogy pszichológusnál köt ki az illető. Tehát, hogy itt egy olyan fixáció alakulhat ki, amit már nem is dietetikai elvekkel kell tisztázni. Ha már erről beszélünk, például árthat-e önmagának valaki, akinek ugyan nincs rá szüksége, mégis gluténmentesen étkezik?
Önmagában a glutén elhagyásával, mivel az egy fehérje komplex, azzal önmagában nem válik fehérje hiányossá, vagy nem lesz tőle beteg, mert nagyon jó gluténmentes gabonák vannak például, illetve nem feltétlen válik rostszegénnyé sem az étrendje, mert nagyon jó rostforrások lesznek számára, mondjuk a száraz hüvelyesek, meg zöldséget, gyümölcsöt, olajos magvakat tud fogyasztani, de amikor valaki elkezd gluténmentesen enni, akkor sokszor probléma, ha egyoldalúan csak rizslisztes, meg kukoricalisztes kenyeret, meg tésztát fogyaszt, akkor annak lehet nagyon-nagyon egyoldalú az étkezése. De nagyon sokszor nem a gluténtól vagyunk betegek, hogy fogyasztunk valami gluténtartalmút, hanem pont attól, hogy egysíkúan étkezünk. Mondok egy gyors példát. Volt olyan, aki azt mondta, hogy mióta nem fogyaszt gluténtartalmú gabonát, azóta sokkal jobban van. És megkérdeztem tőle, hogy miért, amíg fogyasztott glutént, milyen volt az étkezése. Hát bedobtam a pogácsát, a fornettit, itt a pizza, ott mondom, és mióta nem eszik glutént, azóta elkészítem magamnak otthon a szendvicset. Mondom, tehát akkor tudatosabban étkezik, és nem össze-vissza. Szóval, hogy nem önmagában a gluténtől szoktunk rosszul lenni, hanem egy étkezési rendszertől, amiben helye van sokszor a gluténnak, és amikor valaki elhagyja, és elkezd tudatosabban étkezni, mit ad Isten, jobban lesz, mert elkezd változatosabban étkezni. Tehát nagyon sokszor a probléma nem abban van, hogy valamit eszünk, hanem hogy mennyi mindent nem eszünk. Tehát egysíkúan étkezünk, pedig a nagybolt fogyasztójában ott van konyha készen a tök, a spenót, a sóska, a brokkoli, a karfiol, a kelbimbó, tényleg csak be kellene dobni a vízbe, meg a sütőbe, csak az egyszerű gyors példákat nem látjuk rá, hanem a túlbonyolított dolgokat. Például mennyiben tartja indokoltnak az időszakos böjt népszerűségét, és hol látja ennek a határait? Mit mutatnak a legmegbízhatóbb kutatások? Valóban javítja az anyagcsere működését, és segít a testsúlykontrollban, és a gyulladásos folyamatok csökkentésében? Igen, de a rövid válaszom igen, de itt Magyarországon ismerve az emberek étkezési szokását, ezt a nagyon silány, egyhangú étkezést tetézni még azzal, hogy ebből még együnk keveset, még kevesebbet, ha rossz ételekből lenne az ember kevesebbet, az tök jó, meg ha valaki emiatt nem fog reggel 6-tól hajnali 2-ig megállás nélkül lenni, akkor jó, de gyakorlati haszna még mindig nem ennek lenne, hanem annak, ha elkezdenénk változatosabban enni. Első lépésként biztos nem az intermittent fastingot, ezt az időszakos böjtölést javasolnám senkinek. Önmagában egy kalóriadeficit, tehát kicsit kevesebbet enni már hozná szintén a pozitív hatásokat, illetve arra hívnám fel a figyelmet, hogy előnyösebb akkor az időszakos böjt, hogyha valaki nem a reggelit hagyja el, hanem inkább a vacsorát hozza előrébb. Illetve ha valaki rendes időben mondjuk 7-8-9 órakor reggelizik, és a vacsorája is megtörténik 6-7-8 órakor, akkor simán lehet, hogy egy 12-14 óra így is kimarad étkezés nélkül, és a pozitív hatásai már annak is érvényesülhetnek, és a gyulladáscsökkentés, vagy az autofágia, a szervezet megújító folyamatai megtörténnek akkor is, hogyha nem időszakos böjtölünk. Ez nagyon fontos. Tudom, már beszéltünk a húsfogyasztásról, illetve a húsmentes, tehát vegetáriánus táplálkozásról, de részleteiben mit gondol? Valóban egészségesebb a húsmentes étrend, vagy inkább csak viszonylag tartós divathullám ez is? Meghökkentő lesz, de mindenkinek vegán módon kellene étkeznie, ami azt jelenti, hogy az étkezés alapját a változatos gabona, hüvelyes, mint növényi fehérje, zöldségek, gyümölcsök, olajos magvak adják, és ezt kellene kiegészítenünk, de rendszeresen, napi szinten akár, állati eredetű nyersanyagokkal. Tehát egyszer egy tojással, egyszer natúrjoghurttal, egyszer valamilyen hússal, aztán lehet nyugodtan néha a zsírosabb húsrészsel is, csak az a fontos, tehát én ezt a vegyes étkezést javaslom, illetve a nemzetközi világ minden országában a szakmai szervezetek ezt ajánlják. A magyar étkezéshez igazodóan meg pláne szívesen javaslom ezt, hogy együnk vegyesen húst is, meg állati eredetű dolgokat. Könnyebben lehet vele jó lenni, mint vegán módon. De a vegyes étkezés nem azt jelenti, hogy együnk rengeteg húst és minden nap. Jó, ha vannak húsmentes napok, jó, ha vannak akár vegán napok, de attól, hogy valaki vegyesen étkezik, ugyanazokat az elveket, mint egy vegánnak, követnie kell, és rárakni húst. De nem 300 g egy hús, hanem 80, 100, 120, és ugye az mennyi, az egy fél tenyérnyi? Hát ez a tenyérnyi körülbelül a hús. Ez nyilván akkor lesz élvezetes étkezés, hogyha mellette a köret nem csak egy egyszerű krumplipüré, hanem ott lesz mondjuk egy ragunál, tök jól lehet kiegészíteni a felét csicseri borsóval, és akkor a rizs az ne csak rizibizi legyen, hanem másfajta zöldség is legyen benne. Ha színes a tányér, akkor nem lesz furcsa, hogy csak egy ekkora szelet hús van rajta.
Tévhit vagy tény, hogy nem viszünk be elég fehérjét? Teljes tévhit. Tehát gyakorlatilag ez kizárt, hogy valaki nem visz be elég fehérjét. Egy szelet kenyér, akkor a tenyeremet előveszem, ebben is benne lesz már 10 g fehérje. Növényeredetű, de lesz benne fehérje, és akkor még nem tettünk rá semmit. Aztán, amit szintén hallok, olvasok mostanában, sokan állítják, hogy a főzés már önmagában is feldolgozás, és a természetes étrendhez a nyers ételek állnak közelebb. De valóban nélkülözhetőek lennének-e a meleg főtételek egy egészséges étrendből, vagy azt mondja, hogy ez is egy tévhit? Ha nincsenek megfőzve az ételeink, akkor bizonyos nyersanyagokat egyáltalán nem fogyasztunk el. Például hüvelyeseket, ha valaki nem főz, nem fog enni egyáltalán. Borsó, bab, lencse, csicseri borsó, szójabab, ezeket például csak főzve tudjuk megemészteni, csak főzve hasznosul belőle a tápanyag. Illetve a főzés még azért nagyon fontos, mert mondjuk nyersen megennék lila káposzta, most ez lesz a veszőparipám, úgy tűnik, akkor abból nyersen mondjuk megennék 20-30 grammot, meg mondjuk egy pajzsmirigyalom működéssel nem is kellene belőle sokkal többet nyersen megenni. Ezzel szembe főzve akár 300 g lila káposztát is megehetek, sokkal könnyebben emészthető, és sokkal jobban fog csúszni, sokkal kellemesebb. Tehát a főzésnek nagyon sok szempontból van értelme, illetve egyszerűen változatosabb, izgalmasabb lesz az étkezés, és nem kell sútba dobni a kulturális hagyományokat, hogy egy töltött káposzta, ha jó sok káposztával van, akár 2 hetente is lehetne enni, akkor belemehetünk olyanba, hogy nem mindig a zsíros húsból legyen, és akkor lehet trükközni vele, hogy más gabona is legyen benne. Aztán itt van a tojás problematikája, évtizedeken át rettegett koleszterinforrásként szerepelt, ma viszont sokan a szuperélelmiszerek közé sorolják. Ez idő szerint ön hogy látja a tojás helyét a mai étrendben, és mit javasol a napi fogyasztásával kapcsolatban? A tojás egy nagyon jó biológiai hasznosulású fehérje és tápanyagforrás, semmiképpen ne nyersen fogyasszuk, tehát legalább a fehérje része legyen megsütve, megfőzve, hogy jól hasznosuljon minden tápanyag belőle, szabad tojást fogyasztani, de mindig is azt mondtuk, hogy napi 1-2 fogyasszunk belőle. És ebbe beletartozik az, hogyha valami mondjuk piskóta vagy 8 tojásos részt, akkor azokat is bele kell számolni, de napi 1-jel simán számolhatunk. A tejről már sokat beszéltünk, de a növényi eredetű tejekről, mint a mandula, zab, szója vagy rizstej, amik szintén nagyon népszerűek, sőt egyre népszerűbbek, ezek tápanyagtartalma, hozzáadott cukortartalma és feldolgozottsági foka azért erősen eltér. Táplálkozástudományi szempontból mennyire tekinthetők ezek valós alternatívának a tehén-tejhez képest, és milyen esetekben lehet problematikus a fogyasztásuk? Én itt sokkal inkább azon a párton vagyok, hogy ha valaki szereti és jól tolerálja, akkor lehet nyugodtan tej, akár ökológiai szempontból is. Már tehén-tej. Lehet tehén-tej, igen, ez tej. A másikat növényi italnak hívjuk a magyar szabályozás szerint, de szokták mondani, hogy élettani szempontból is mondjuk egy szójatej, mandulatej, hogyha nincsen teli rengeteg cukorral meg adalékanyaggal, akkor lehet egészségesebb. De mivel az egészséget nem egy nyersanyagcsoport vagy annak helyettesítése fogja meghatározni, ezért így egy az egybe, hogy a tej jobb, mint a növényi ital, ilyet nem lehet kimondani, és az fontos, hogy amikor teli van karragénnel, xantánnal, ilyen emulgálószerekkel, akkor rendszeresen azokat a növényi italokat fogyasztani, én senkinek nem javaslom. Boltokban sokszor a saját márkás termékek tök jó minőségűek tudnak lenni. Na de olyan más lett a tej. Maga nagyon fiatal, nem tudhatja, de az én gyerekkoromban finom íze volt a tejnek. Most pedig tulajdonképpen én úgy szoktam mondani műanyagital, fehér színű műanyagital. Ettől függetlenül ezek ugyanúgy tejek, csak a megváltozott íze, illetve tudjuk, hogy ipari feldolgozáson ment keresztül, mert iparilag beállítják a zsírtartalmát, ezért már pszichésen is azáltal, hogy be van dobozolva, meg rengetegféle márka, nem akarjuk elhinni, hogy az még mindig tej, de én szeretem a bolti tejet is, én ilyen szempontból ilyen elfuserált vagyok, de én azt is nagyon szeretem. Az nagyon fontos, hogy a savanyított tejtermékek, és most itt a jogurtot meg a kefírt szeretném mondani, klinikailag vizsgálatokkal igazolt, hogy gyulladás csökkentő hatása igenis van, tehát az, hogy a tejtermékek gyulladást okoznak, az egy teljes tévhit. Nagyot ugorva, arról mit gondol, van-e értelme a méregtelenítő kúráknak, vagy ez inkább divatos marketingfogás? Semmi értelme nincsen. A méregtelenítést elvégzik a szerveink. A máj, amit már ugye az alkohollal kapcsolatban mondtam, és akkor a méreganyagokat vagy kilélegezzük, és akkor így a tüdőn keresztül is megtörténik a teljes méregtelenítés, vagy mármint, hogy a máj által közömbösített anyagokat, vagy például a székleten keresztül is tudnak távozni ilyen nem kívánatos toxinok, de ugyanígy elvégzi nekünk a méregtelenítést is a vese, például a vizeleten keresztül. És akkor itt ezt gyorsan így mondanám, hogy a máj nem tárolja
a méreganyagokat, tehát mikor valaki azért nem mer májat enni, mert hogy abban mérgek lennének, az nincs így. A vese sokkal inkább, bár mondjuk vesét azt ritkábban szoktunk fogyasztani, ott inkább javasolnék mértékletességet. Tehát a szervezetünk elvégzi ezeket a folyamatokat, méregtelenítő kúrára nincsen szükség. Az, hogy meg akarjuk támogatni, az pedig nem lébőjt kúrával kell, hanem a mindennapi színes, egészséges étkezéssel, amit már most sokszor mondtam, az fogja támogatni a szervezetnek a saját funkcióit. Cikázok itt a kérdésfelvetések között, de csak azért, hogy minél több minden szóba kerülhessen. Például, ha valaki fogyni szeretne, ehet egy gyümölcsöt és fehér kenyeret. Igen és igen. Egy nap körülbelül 2-3-szor kellene gyümölcsöt enni. Tudom, fél kiló per nap. Ez a Schwab-féle iskola. Ő ugye azt mondja, hogy fél kiló nyers zöldség. Én meg azt mondom, hogy minden étkezéshez legyen 200-300 g zöldség, gyümölcs, és teljesen mindegy, hogy sütve vagy főzve. Ők azért mondják a nyerset, mert valahogy jó tanácsot akarnak megfogalmazni, mert az emberek kevés nyerset fogyasztanak, de sütve, főzve is nagyon keveset fogyasztanak, tehát hogy ez ne tántorítson el senkit, hogy nehéz megugrini a fél kiló nyers zöldséget. Egyébként nem értem, hogy lenne nehéz. Egy közepes méretű paradicsom az 200 g, de mondom, ebbe a gyümölcs is beletartozik, egy közepes méretű alma szintén 200-300 g, vagy mondjuk most valaki elkezd dinnyét enni, vagy barackot, abból lazán becsúszik több. És szóval a gyümölcsöt lehet enni, nagyon jót tesz a gyümölcs, pont ez az édesség iránti vágyunk, meg az édes ízhez adaptációt, a gyümölcsfogyasztás az tök jól ki tudja elégíteni például, és fehér kenyeret is szabad enni, mert nem a fehér kenyér hízlal, a teljes körlésű meg fogyókúrás, az lesz a baj, amikor sok kenyeret eszünk, és sok zsíros cuccot teszünk rá, vajat, margarint, szalámit, sajtot, tehát nem önmagában a kenyéreludas. És ez az egyre több alternatív kenyérfajta, ami megjelent a piacon, a teljes kiörlésű, magvas, rozsos, gluténmentes, kovászos, vagy éppen fitness kenyerek, már ilyet is láttam. Ezek valóban egészségesebb választások a fehér kenyérnél, vagy csak jól hangzó, megint marketing címkék? Szóval milyen szempontok alapján érdemes ezek közül választani, ha egyáltalán? Hogyha valaki teljes kiörlésű kenyeret fogyaszt, amiben valóban a teljes gabonaszem benne van, és ez teljesen mindegy, hogy rózsa, vagy búza, vagy tönkölybúza, vagy zappehely is van benne, akkor többféle mikrotápanyagot, több tápanyagot juttat be a szervezetébe, több antioxidáns, több telítetlen zsírsavat, tehát ezért egészségesebb választás a teljes kiörlésű kenyér, és hogyha odafigyelünk, hogy egyszer rozs, egyszer magvas, egyszer burgonyás, akkor egyszerűen csak hozzájárulunk ahhoz, hogy már a kenyér vásárlással is változatosabb legyen az étkezés. De nincs olyan, hogy melyik a jobb, hanem pont az lenne a lényeg, hogy minél többfélét fogyasszunk. A gluténmenteset pedig nem, mint egészséges alternatívát, és a fitness kenyereknek meg aztán végképp semmi értelme nincsen, mert teli nyomják néha egy csomó olajos maggal, amitől kevesebb lesz benne a szénhidrát, de összességében sokkal több kalória, mint egy egyszerű kenyér. És mondja már meg, hogy miért van az, hogy egyes emberek mindent tehetnek, anélkül, hogy elhíznának. Ez genetika, bélflóra, vagy valami más? Más a genetika, más az anyagcsere, illetve a bélflóránk is meghatározza az anyagcserénket, illetve nagyon érdekes, amikor azt mondják valakire, hogy ő bármit megehet, és mondjuk látnak egy héten egy étkezését, hogy tényleg habzsol, de azt nem látják, hogy utána mit csinál, illetve az, hogy milyen az ember fizikai aktivitása, nem csak az, amikor elmegy az edzőterembe, hanem az, hogy a nap során mennyire mozgékony. Tehát, hogy én például a biciklivel érkeztem most ide, hiába nem voltam edzeni, attól ma megvolt a fizikai aktivitásom, és ezt mikor így egyszerűen ránézünk, hogy másnak mindig könnyebb, ő bármit megehet, nekem meg milyen nehéz, azért ebben van egy kis torzítás is. Például a metabolikus típusokat mennyire tartja valóban létező kategóriáknak, és ami alapján különböző táplálkozási irányelvek lehetnek optimálisak különböző emberek számára? Ezeknek nagyon sokszor semmi tudományos alapja nincsen. Az égvilágon sem. Tehát az, hogy én fehérje típus vagyok, vagy én zsír típus vagyok, ezért nekem zsíros dolgokat kell lennem, ilyen nincsen, meg pláne nem vércsoport szerint. Az egyéni eltérések azok sokkal inkább ilyen nüanszokból adódnak össze, és nem pedig ilyen szélsőséges irányzatok. Ebben nagyon sokszor benne van a hit, hogy mit érez magának jónak az illető, vagy ha valaki elhiteti, hogy neki személyre szabottan valamilyen fura hókusz-pókusszal megállapították, hogy mit kell lennie, és attól sokkal jobban van. Oké,
elhiszem, mondom, a hitnél nagyobb ereje semminek nincsen. Tudományos szempontból ilyen drasztikus különbségek nem szoktak lenni. És mit kezd egy dietetikus a testpozitivitás mozgalmával, ha közben az elhízás tényleges egészségügyi kockázat? Ugye a testpozitivitás mozgalma az ön elfogadásra helyezi a hangsúlyt, miközben a dietetika az elhízás komoly rizikófaktorként kezeli, és a kettő közötti feszültség, hát egyrészt etikai, meg gyakorlati dilemmákat is felvet, ugye? Ez nem arról szól, hogy hangsúlyozzuk, hogy egy 150 kilós test szép, és az úgy jó, hanem pont azzal szembe kell felhívni a figyelmet, hogy a mai diétaipar, a mai divatkultúra egy olyan abnormális, tökéletes testet mutat fel egészségesként, ami nem az egészséges, és ezzel szemben kell meghatározni azt, hogy az a test, amin a mai divatigények szerint van 1-2-3 kiló plusz, az még lehet mindig tökéletesen egészséges. És azért, mert valakinek nincsen ideje arra, hogy 0-24-ben radírozgasson, szaunába járjon, ezért ő hagyja, hogy itt-ott ráncos legyen, az ugyanúgy lehet szép, egészséges, és bármilyen test megérdemli a méltóságot. A testpozitivitás az nem egy toxikus pozitivitást jelent, hogy ez így is úgy is szép. A valódi pozitivitásba belefér a teljes kép. Tehát amikor én azt mondom, hogy tisztelem a testemet így, ahogy van, akkor az, hogy én pozitívan látom ezt a dolgot, abba belefér annak a súlya, hogy de ezen változtatnom kell, mert egyszerűen nem kényelmes és nem egészséges. Erről szól a valódi pozitivitás, és hogyha ez egy valódi tisztelet, akkor ebbe beletartozik az, hogy akkor el is kezdek törődni vele, hogy egészséges legyen, de sokkal komplexebb jelenség az, mint azt, hogy azt mondjuk, hogy az most nagyon szép, és jól van az úgy elhízottan is. Szó sincs erről. Mennyi idő után lehet valódi életmódbeli változást elérni az evés terén? Tehát általában mennyi idő kell ahhoz, hogy valaki tényleg tartósan megváltoztassa az étkezési szokásait, és menet közben hol szoktak a legtöbben elbukni? Mi a tapasztalata? Hogyha megvan egy belső motiváció, egy felismerés, egy elfogadás, egy stresszes helyzetet sikerült megváltoztatni, akkor utána lavinaszerűen elindulhat egy javulás. Ha valakinek nem vált belsővé az, amit egy külső kontroll javasolt változtatásként, akkor az egy ilyen átmeneti változás lesz. Ez nagyon komplex, ez sokkal inkább pszichológia, mint dietetika, hogy kinél miért bukik el, de vannak olyan szokások, amik 2-3 hét után is már megváltozhatnak, van olyan, amihez kell egy hónap, vannak olyan bélbaktériumok például, aminek az összetételét lehet, hogy 1 év is kell, hogy megváltoztassuk, de ez nagyon attól függ, hogy milyen a támogató környezet, vagy milyenek a körülmények ahhoz, hogy én azt az adott változást elérjem, meg attól függ, hogy mekkora változásba vágom bele a fejszemet, mert hogyha csak én azt tűzöm ki, hogy innentől kezdve nem iszom meg az 1 liter gyümölcslevet, hanem megfogadom, amit a dietetikus mond, hogy 1 decit simán megihatok 1-1 arányba vízzel hígítva, és rájövök, hogy finom, akkor már másnaptól sikerülni fog. Tehát ez attól is függ, hogy a változásban milyen fokozatosságot illesztünk be. És arról mi a véleménye, mennyire van értelme a napi 5-ször étkezés ajánlásának ma, amikor az emberek életmódja teljesen megváltozott? Nem az a lényeg, hogy 5-ször eszünk, vagy 3-szor, bármelyikkel lehet jól étkezni, az 5 étkezés az egy lehetőség. Mikor valaki reggel 6-tól éjfélig fönt van, akkor egyszerűen neki meg kell engedni, hogy abban a ritmusban lehet, hogy neki optimális az 5 étkezés. Nekem megváltozott a munkahelyzetem, és nekem már nincsen szükségem az 5 étkezésre. Az, hogy hányszor eszik valaki, azt határozottan, teljes szakmai nyugalommal rá lehet bízni, hogy számára mi a komfortos. Aztán ehhez kapcsolódik az a probléma is, hogy a cirkadián ritmus alapján történő étkezés, tehát hogy reggel többet, az estéhez közeledve meg egyre kevesebbet együnk, manapság még mindig tudományosan alátámasztott? Napi ingadozás mutat például a hormonoknak a szintje is, és például a sejtek inzulin érzékenysége a reggeli időszakban az éjszakai nemevés hatására kicsit jobb, tehát ebből adódhat az a jó tanács, hogy reggel többet kell lenni, vagy több szénhidrátot, de amikor valakinek az a reggeli, hogy megeszi a kis reggeliét, és egyébként délig egy helyben ül, akkor annak az embernek nem jó tanács az, hogy reggel legyen sokat. Neki simán lehet, hogy majd az ebéd lesz hasznos, hogyha sokat eszik 2-kor, mert akkor utána már mindjárt elindul, és megy tenni-venni, meg még oda kell érni az edzésre. Tehát az, hogy reggel kellene sokat enni, ez
ez az a régi tanács, hogy reggeliz úgy, mint egy király, és vacsoráz úgy, mint egy koldus, egyáltalán nem értek egyet vele, mert az éjszakai regenerációs folyamatokhoz, meg azért, hogy az elalváshoz szükséges melatonin, meg a melatonin előállításához szükséges triptofánt bevigyük, ahhoz jó egy változatosan összerakott normális vacsora. Persze, ne lefekvés előtt fél órával legyünk egy óriási adag ételt, de azt gondolom, hogy ezt cirkadián ritmus meg ideologizálása nélkül is az ember józan paraszti ésszel érti, hogy nem akkor kellene sokat enni, mert aztán lefekszünk, pang az étel a gyomorban, nem úgy továbbítódik, és éjszaka a regenerációra fókuszál a szervezetünk, és nem az emésztéssel kellene bíbelődnie még. És mennyire táplálkozás ellenes a mai városi életforma, a reggeli rohanás, a késő esti vacsorák, és hogyan lehet ez alkalmazkodni anélkül, hogy rombolnánk a testünket? Mert azért ez az utóbbi mondjuk úgy 10-15, lehet, hogy 20 évben nagy mértékben átalakult. Aznak nyilván nagyon örülnék, hogyha minden metróbejárónál nem ilyen pékségek lennének, bár azt hiszem, ezeket most már elkezdték kitiltani, csak annyira nem járok metróval, hanem hogyha lépten nyomon minden sarkon inkább zöldséges meg gyümölcsös lenne, és akkor kis dobozkába kirakott zöldségek, gyümölcsök, hogy azt lehessen snackelni, nasolni útközben, de hogy egyébként azt elmondani az embereknek, hogy a konzerv babot rá lehet rakni a megvásárolt salátára, meg rámorzsolni még egy kis ízesített tofut, és akkor kész van egy tök jó kaja, vagy egy natur paradicsomkonzerv, a savanyúságok, amik készen vannak bármilyen rendelt ételhez, ha az egy nagy adag, meg lehet enni az egyik felét, egy adag céklával, amit megvettünk gyorsan a boltba, aztán másnapra meg vinni hozzá otthonról zöldséget, és még mindig ott van a főtétel, tehát meg lehet csinálni, csak megengedőbben kell elképzelni az egészséges étkezést. Szakmailag van szerepe az íz élményének az egészséges táplálkozásban. Azt ugyan már mondta, hogy lehet élvezetes az egészséges étel is, de mikor kezd el az evés rituálévá válni egy ember életében, és hol lesz ez akár terápiás vagy káros viselkedését. Tehát mikor lépi át az evés a puszta biológiai szükséglet határát, és mikortól válik érzelmi, mondjuk szimbolikus vagy szorongás csökkentő tevékenységgé, amely akár gyógyítóvá, akár függőséget okozóvá is alakulhat. Nekem az az elvem, hogy csak az az étel lehet egészséges, ami finom is. Mert ha rossz ízű, nem jó, nem szívesen esszük, akkor azt ne együk meg. Ez nagyon fontos. És igen, van olyan, amikor az étel megnyugvás. Néha ennek igenis lehet szerepe. Az a baj, ha az egyetlen érzelmi kezelési módszer lesz az étkezés például. Kell, hogy finom is legyen, meg az is, hogy tápláló is legyen. Funkciója is van, mint üzemanyag az autóba, de attól függetlenül ennek finomnak is kell lennie. Hát nem az van, hogy eszek én, itt meg ül mellettem a lelkem, és nem baj, ha nem ízlik, mert az most ott nincsen bennem. Hát dehogy nem. Ezek így mindig együtt vannak. Az igyál napi 2-3 liter vizet szlogen mennyire tartható szakmailag, vagy ez is csak egy leegyszerűsített tanács? Ez nagyon fontos, hogy minden élettani folyamat gyakorlatilag vizes közegben megy végbe, meg ha belegondolunk, hogy a vérvolumen, tehát mennyiségileg a vérkeringésünk az úgy fenntartható, ha beviszünk folyadékot, és gyakorlatilag a vérkeringésen keresztül szállítódik minden tápanyag, vagy vegyük azt, hogy az oxigén például. Ebből kifolyólag a folyadékfogyasztás az létfontosságú. Az agyunk víztartalma nagyon magas. Ugye azt szoktuk tudni, hogy a szervezetünk 60-70%-a, 65% a víz, minél fiatalabbak vagyunk, annál magasabb százalékban. Sejtjeinknek 80-85-90 változó százalékban vizet tartalmaznak, tehát ha nem viszünk be folyadékot, kiszáradunk. Azt a testméreteink meghatározzák, hogy milyen az anyagcserénk is, annak megfelelően kell folyadékot fogyasztanunk, ezért a testtömeg kilogrammal lehet beszorozni, hogy mennyi vízre van szükségünk, és mondjuk azt hogy szoktuk mondani, hát úgy, hogy körülbelül 3 deci testtömeg kilogrammonként, tehát hogyha valaki 70 kiló, akkor 200, 2 liter 1 deci. De mondjuk, ha nyár van, és nem egész nap 20 fokos helységben ül, hanem kint van, akkor még ehhez simán hozzá lehet dobni még fél litert, és mondjuk akár 4 decivel is be lehetne szorozni, tehát hogy a szorzóval is játszhatunk, vagy ezzel, mert hogy nem vesszük észre néha, akár vízben vagyunk, akár ha olyan zárt helyiségben, hogy nem izzadunk, akkor is a bőrönkön keresztül folyamatosan veszítünk folyadékot, meg ugye a vizelettel, széklettel is távozik belőlünk víz, úgyhogy ezeket pótolni kell. És a 3 liter az egy ilyen jó tipp, de mondjuk a 3,5-4 deci, most nyáron 4 deci simán testtömeg kilogrammonként. És hogyan hat valójában a különböző folyadékbevitel, például tea, kávé, ásványvíz, leves a szervezet vízháztartására? Amikor nem úgy viszünk be
folyadékot, hogy vizet iszunk, hanem a gyümölcsökben, zöldségekben van benne, vagy egy főzelékben például, az kevésbé gyorsan szívódik fel, nagyobb eséllyel marad bent a tápcsatornában, és úgymond hidratáltabbá válhat a tápcsatorna, és akkor például az segíthet a székletürítésben, vagy a salakanyag áthaladásában a tápcsatornán keresztül. És hogy hogyan hatnak az egyéb folyadékok, ha valaki tömény cukros italt fogyaszt, akkor az nem tud hidratálni, legyen ez akár egy tömény gyümölcslé nagy mennyiségben, vagy valamilyen cukros ital, akkor az még elvon a vizet a szervezetből, és simán akár hasmenést is csinálhat, de hogy hidratációra nem jó. És amitől szoktak félni mondjuk kávé esetén, hogy van egy dehidratációs hatása, tényleg hat a diuretikus hormonra, de ez akkor érvényesül, ha valaki nagyon nagy mennyiségben iszik kávét. A koffein lebontása az mindenkinél kicsit más folyamatok mentén történik, tehát érdemes inni hozzá egy pohár vizet, de ennyiről van szó, azért folyadéknak be lehet számolni mondjuk egy hígabb kávét simán. Van egy záró kérdésem. Ha egyetlen dolgot törölhetne az emberek táplálkozási tévhitei közül, mi lenne az? Az, hogy ne legyenek démonizált ételek. Hogy ne legyen az, hogy félünk a gluténtól és arra zéró tolerancia, hogy ne ijedjünk meg az édességtől, hanem teljes bizalommal. Kisgyerekeknek is ezt tanítottam meg, hogy egy tábla csokit ne egyetek meg dugiba, hanem legyen előhozó, és a család együtt tegye meg nyugodtan, mert csokit enni nem bűn. Mégiscsak az élet nem csupán az egészségről, meg az egészségféltésből, meg óvásból áll, hanem hát azért, hogy közben azért éljünk is, és érezzük jól magunkat. Pont ez a Drive hozta létre azt, ami egy most induló projekt, egy dietetikus barátnőmmel. Ez lesz a nevünk, hogy dietetikus projekt. Ez lesz a lényeg, hogy a tudományos evidenciát adjuk át, közérthetően, és a jó étvágyra is odafigyelve. Köszönöm szépen, hogy itt volt. Én is köszönöm. Ezúttal Szabó Adrián dietetikussal beszélgettem az evésről és az ivásról, annak meg annyi dimenziójáról. Ha önök ezúttal is úgy értékelik, hogy egyébként kommentek sokaságában szokták a tudomásunkra hozni, hogy komoly munkát végeztünk ezúttal is, köszönetet nyilváníthatnak többféle módon, például itt a képernyő alatt kissé jobbra, a köszönet gombra kattintva, vagy a donably.com-on, megkeresve a Friderikus Podcast oldalát, ott is van lehetőség erre, de úgy egyszerűbb önöknek kifejezni elismerésüket, a patreon.com-on is megtalálják podcastünk oldalát, illetve 4. támogatási lehetőségünkről a képernyőnk alatt a tartalomleírás után olvashatnak bővítményeket. De ha csak feliratkoznak közösségünkbe itt a képernyő alatt kissé balra, vagy ismerőseiknek ajánlják podcastjainket, mindezekkel is támogatják munkánk folytatását. Akárhogy is legyen, akárhol és akármint is támogatnak bennünket, megköszönjük. Váltsd a zöld megoldásokat valóra. Raiffeisen Bank. Váltsd velünk valóra. Zárásképpen pedig felhívom figyelmüket, hogy ezekben a nyári hetekben, hónapokban folyamatosan bővítgetjük archívumunkat is. Legújabban például 20 olyan riport és műsorrészlet került fel ide az archívumunkba, amelyek még televíziós múltam időszakából származnak. Amikor például közéleti témát boncolgató egykori beszélgetés kerül elő, igyekszünk ezek között úgy válogatni, hogy azok valamilyen szempontból párhuzamosíthatók, tehát összevethetők legyenek jelenünkkel, annak ellenére, hogy azok az egykori riportok, műsorrészletek 15-20 vagy akár 25 éve készültek. De persze a közéleti interjúk mellett 360 szórakoztató részlettel, illetve szép emberi történettel, vagy tudományos beszélgetéssel is találkozhatnak archívumunkban, a youtube.com-on a Friderikus Podcast oldalának 6. vízszintes sorában. Legközelebb, legalábbis most úgy tervezzük, hogy legközelebb vadonatúj beszélgetés premierje szeptember 4-én csütörtök este 8 órakor lesz itt nálunk.